Hello, sziasztok, én iPhone vagyok, és... Jaj, itt jöttenek ki. Hello, sziasztok, én iPhone vagyok, és ez itt már a vége, ahol beadottam magamnak ilyen full loftos setteket, meg ezek. És most próbálom megállni így a Wither Skeletont, ha tudnám, hogy hol van. Egy a Withert magát, az mit adott? Nem tudom. Meghal a 10. Már harmadik. Beadoltam magamnak sok encsisalit, meg szenet, vagy szenet, az nem. Ja, te támadsz oldalra megint. Mindig ilyenkor támadnak oldalra, akkor... Más az. Más persze, ez más az. Jó. Jó. Most itt Bence elaludt itt mellettem az ügyesen. Nem, az előbb itt aludtál. Jaj, te de megjettem. Hát azt gondolom, így áll kóláltam úgy. Azért vagy ennyire fáradt, no kóla. Nem is ittál egy pohárral. Tudom, most én azt csinálom, vidízek. Most próbálom meg legyőzni a Withert. Csak ugye nem tudom, hogy hol van. Szerintem most fogom, bencsizem magam. Párszor. Ide. És innen valahogy meg kéne keresni. Jó. Szóval ez itt elbújt. Nagyon lehet bújjál el. Ez Power 80. Most is elaludtál amúgy. Csak becsuktam a szemem. Csak így pillanat, hogy csak valami a szemem. Az közben rendesen horkolsz így. Így veszem a levegőt. Csinál? Így veszem a levegőt. Hogy horkolsz? Így veszem. Jó. Megöltem ugye a Withert. Ezzel a kis sújtott élet. A skárdal. Kéne hogy elindulni? Mondjuk átvágy.
ennyi is lett volna. Hát akkor meg a védházkeletont. Szá.